Simán el tudnék képzelni, hogy ezek egy ilyen ASMR-t. Azt akartunk csinálni. Ja. Csak nincsen izé. Tetszik? Súlyba bazd meg, igen. Mint a fogkrémet tennének rá, bazd meg. Tényleg. Félek, hogy meggyomom a fejet. Nem nagyon akarja enni. Nem volt erősebb szíves? Mennyi idő, mire megint berosdásodik? Kb. Egy hét. Azt hittem, hogy fel. Nem elég már a videó? Jó hangja van? Amúgy igen. Legalább ő kap egy ASMR-t. Igen. És akkor közben mondom neki, gyere! Igen. Bazd amúgy meg, jó. ingyen Tudod, ASMR. Azt meg gyakorolni kell. Ingyen ASMR bakker, és mindenki álma. Gyere, betvelte is akarok. Az. Most szeretem az ilyen szabályokat. Nekem attól függ milyen, hogyha ilyen csámcsogósak, az már azért. Én szeretem az erőseket, de nem a hang miatt, nézni, ahogy esznek. Nem mindegyik. Amikor ilyen édességeket esznek. Így meg tudod kivenni néha. Hát így azok a hang azért tiszta, igen, hagyjál, nem. Fúj. Hangját, az nem, én hang nélkül szoktam nézni az ilyen. De bazzik, direkt csámcsognak, meg ilyenek. Na, szia! Megkértek, hogy videózzam le, hogyan tisztítják a sisakot. Hát. Szerinted ki vagyok bazd meg a tanártól? Mondjuk meg ki nem. Mondom, matek tanár, bazd meg kényszenvedés. És le se szarja amúgy, hogy miket írtunk össze, nem? Még mindig csinálja. Rágózás. Azóta egyszer volt a órán, de ugye akkor csak én zsombor vagy volni voltak, mert még nem rágóztunk, úgyhogy ezt nem tudom mondani. Na akkor majd kiderül, mert majd fogok venni egy rágót. De akkor is már fogjuk az első órát. Így sikerült. Most legéstem bazd meg így az első órát, tudod miért? Már jobban nem egyébként nem nagyon De lehet nem- leszedni. Tudom, mert ez már évek óta is Fair. van. Na, nézd meg. Kész? Fogjuk rá. Jó van.